Sziasztok! Lengyel Bence vagyok, a Low Power Hero Mazdán dolgozunk ma is. És a múltkori olajnyomás mérőműszeregység csere után a Skid Nation ingyen bónuszként felajánlja azt, hogy ad nektek egy tájékoztatást, hogy hogyan lehet a gyári vízhőfok visszajelzőt linearizálni. Ugyanis a gyári vízhőfok visszajelzőnek 75 fok és 100 Celsius fok között van egy ilyen blind spot, vagy dead spot, ki hogy hívja, ahol nem mutat egészen egyszerűen reális értéket, tehát lineáris értéket, ott beáll adott operációs hőmérsékletet, tehát gyakorlatilag lehet 95 fokos a vizet, lehet 76 fokos a vizet, ugyanabban a pontban fog állni a kis mutatót, ez itt, és néhány ellenállással és egy kis cínnel meg forrasztópálkával meg lehet úgy hackelni, hogy valós idejű vagy valós hőmérsékletet mutasson. Hogy van itt ez a kis ábra nekünk, itt a pointer az maga a mutató, tehát így nézi az ábra, és nekem már ugyan meg van csinálva, tehát a gyári állapotot csak képen fogom tudni mutatni nektek, de az a lényeg, hogy van a műszerünkben két dióda, itt D1, már is mutatom, D1 és D2, dióda 1, dióda 2. Így néz ki a való életben. Itt a hüvelykujjamnál lévő dióda, ez a dióda 1, és a dióda 2, az pedig már módosítva van. Itt láthatjátok, ez a kis piros. Tehát ez a piros dióda, ez így volt bekötve ebbe a csatlakozóba, ebbe a lábba. Viszont ezt itt meg kellett forrasztani, meg kellett lazítani, és így fogtuk, és szimplán kitekertük ide. Tehát így volt, és ide eltekertük. Ez a 75 ohmos ellenállás, ez ide volt bekötve a dióda mellé közvetlenül. Ezt fogtuk, megmelegítettük, és kicsit eltoltuk ebbe az irányba. A 5 ohmos gyári ellenállásnak a lábába bele kellett kötnünk 62 ohm ellenállású ellenállást. Remélem tudtam segíteni abban, hogy hogyan lehet a gyári vízhőfok órát kicsit meghackelni. Hogyha van kérdésetek, akkor nyugodtan kommentben írjátok meg nekem, megpróbálok rá válaszolni minél hamarabb. Sok sikert! Sziasztok!